Ezzel a számmal a 4 gyereke szeretne kedveskedni édesanyjuknak, elsősorban a Florencia, a Fruzsina, a Mónika és a Janika. És nem utolsó sorban az 5 kis unokája, a Delani, a Gyurika, a Márkó, a Jocika és a Zaján. Üzenik neki, hogy nagyon-nagyon szeretik, és köszönik a Jóistennek, hogy a legjobb édesanyát adta neki. Fogad tőlük ezt a dalt nagyon sok szeretettel. Virággal érkezem hozzád, ami sosem hervad el. Ó, anya, boldog leszel. Értem, sírsz, tudom, érzem, és mindig könnyezem. Ó, anya, most jöjj közel. Anya, higgy nekem, szép az életem, amit tőled kaptam én. Anya, higgy nekem, nincs baj velem, ne félj. Anya, higgy nekem, szép az életem, nyugodj meg végre már, a szívem úgy fáj, és a szíved úgy fáj. Boldogan érkezem hozzád, az álmom elviszem. Ó, anya, és mindenem, ott mindig nyitva az ajtó, mert nincs is rajta zár. Ó, anya, nyugodj meg már. Anya, higgy nekem, szép az életem, amit tőled kaptam én. Anya, higgy nekem, nincs baj velem, ne félj. Ó, anya, higgy nekem, szép az életem, nyugodj meg végre már, a szívem úgy fáj, és a szíved úgy fáj. Anya, higgy nekem, szép az életem, amit tőled kaptam én. Anya, higgy nekem, nincs baj velem, ne félj. Ó, anya, higgy nekem, szép az életem, nyugodj meg végre már, a szívem úgy fáj, és a szíved úgy fáj.